Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni. Eltelt néhány nap az előző kukucskálás óta, úgyhogy ismét megkérdezzük az energiákat, a kártyát az energiákról, hogy mi van a kedvessel, mit lehet róla tudni. Történt-e vele valami, vagy a fejében, vagy körülötte, úgyhogy ez majd kiderül. És akkor amíg itt vagyok, addig elmondom, hogy a leírásban található az elérhetőség, ahol személyesen is tudunk beszélni, és tudtok egyéni videót is kérni. No, akkor ennyi volt a közlemény, és akkor fogjunk is neki. Szóval a kérdés az, hogy mit lehet róla tudni, mi van vele, mi történik egyáltalán körülötte. Úgy tűnik pénzügyi veszteségek miatt fő a feje éppen ennek a szegénynek, mert hát hogy hol történt ez most a munkájában, a családjában, az ingatlannal kapcsolatosan, azt még nem lehet tudni, bár itt a bíró jelenteti ezt is, hogy például volt egy olyan adásvétel, vagy van egy olyan adásvétel, ami hát nem éppen kedvezően alakul, akár az is lehet, hogy nem fizetnek időben, és hogy tulajdonképpen ez köti le jelenleg az egész életét, és az a remény, hogy akkor végre valami jól alakul már ebben a dolgokban. És akkor itt a bosszúságra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan. Hát a múltban voltak neki olyan elképzelései, hogy minden jól fog alakulni. Tehát, hogy ő nagyon bizakodó volt ezzel az ügylettel kapcsolatosan, vagy a pénzügyekkel kapcsolatosan, és úgy tűnik, hogy nem minden jött be neki, ahogy ezt ő korábban elképzelte, és tulajdonképpen nem volt hebehúrgya, tehát nem is azt mondanám, hogy így Hübele Balázs módjára neki indult valaminek, hanem hosszabb időn keresztül jól működtek ezek a dolgok, tehát volt neki mire alapozni ezt a pozitívumát, a pozitív hozzáállását, és hát most nem úgy alakultak, és akkor megnézzük a veszteséget. Hogy mit tudhatunk meg erről. Hát erre gondolnak a legkevésbé az emberek, amikor ilyesmik történnek velük, hogy itt azt mutatják a lapok, hogy ő neki a veszteségek mögött, a veszteségek hátterében az olyan félelmek állnak, amelyek lehet, hogy egy be nem tartott ígéret, tehát, hogy tett egy ígéretet, és akkor azt be kellett volna tartani, vagy egy olyan alkut kötött, amit hát utána már aztán meggondolt volna szíve szerint, és ennek a visszaütése, úgymond, ami most fizikai szinten is valósággá vált, de az ilyenek mögött mindig az van, hogy ő ezt képzeli el. A személy, mindenki, itt ezt a személyt is, meg mindenki másra is ez érvényes. Tehát amikor már a fejünkben megfogan annak a lehetősége, hogy amit mi csináltunk, az rosszul is elsülhet, onnantól kezdve az a verzió elkezd futni. És elkezdünk félni tőle, és ez a félelem leuralja azt a pozitív hozzáállást, amire szükségünk lenne, és innentől kezdve nagy valószínűséggel a félelmeink valóra válnak. Ami lehet, hogy csak egyszer-kétszer volt, de akik jöttek hozzám, vagy voltak már nálam
így családi karmaoldáson, azok szinte mindenki szembesült azzal, hogy milyen apró dolgok tudnak hatással lenni a jelenlegi életünkre, és ott mindegyik mögött csak egy ilyen nagyon erős félelem volt. És itt is lehet ilyesmi, hogy egy nagyon erős félelem, ami egyszer vagy kétszer nyilvánult meg, az miatt történt ez a negatív ügylet, vagy hogy az ügyletnek a rossz irányba fordulása. Ugyanakkor, mivel itt van az állandóság lapja, itt van a hitnek az elvesztése, ez azt is jelentheti, hogy ennek a személynek bizony nem csak ez az egy van a rovásán, mondjuk így az égiek szempontjából, tehát a lélek fejlődés szempontjából nem csak ez az egy dolog van a rovásán, hogy ő negatív félelmeket táplál magában, hanem sok minden mást is másképp kellene megélnie, megtapasztalnia, és nem azt teszi, amit hall belülről, amit érez, hogy kellene tennie, mert erről már sokszor beszéltem, hogy olyan világban élünk, ami nagyon ellentétes a lélek utunkkal. Nagyon-nagyon ellentétes, és én hajlok arra, hogy azt mondjam, hogy itt a háttérben olyan sötét energiák működnek, és akkor itt én az égi energiáknak, mert ott is vannak jó és kevésbé üdvözítő energiák is. Tehát, hogy a kevésbé üdvözítő energiáknak a hatása uralkodik el az életünkben, és ezért nem akarjuk meghallani azt, amikor a lelkünk szól, hogy csinálni kellene ezt meg azt, hanem kifogásokat keresünk, és közben gyártottak is nekünk rengeteg kifogást az őseink is, meg az előző évtizedek és az előző nemzedékek is, tehát a könyvek írói is, hát én például most azért jutott eszembe a könyvek írói, hát én amikor a Jane Austen könyveket olvastam, akkor mindig azon csodálkoztam, hogy ezek az angolok milyen, hát akkor nem képmutatásnak hívtam, hanem hogy milyen jól intézik a dolgokat, hogy nem mondják ki. Én meg akkor is már olyan voltam, hogy volt valami a szívemen, akkor azt ki is mondtam. És hogy ezt én úgy irigyeltem annak idején tőlük, és ma már látom, hogy hát már az 1800-as évek elején ugye ez Angliában működött, hogy hát ilyen elkendőzzük a dolgokat, és akkor ez azóta is csak tovább gyűrűzik az eltelt 200 évben, és most már nagyon elkendőzzük a valóságot, ami szembe megy a lélek utunkkal. Nem, ezért is nem merjük felvállalni, mert hát ilyen régóta más irányt vettünk, és nem a lélek fejlődésünkre koncentrálunk, és én határozottan érzem emögött az üdvösségünkkel szembe menő erőknek a munkálkodását, mondjuk így szépen, és lehetséges, hogy neki is ilyen állapot van, hogy már sok mindent kellene változtatni, és amikor sok mindent kellene változtatni, de nem csinálunk, akkor közbeszólnak az égiek, és elkezdenek olyan dolgokat kreálni, hogy nem működik a munkahelyünk, nem jól jönnek be az üzleti vállalkozásaink, viták vannak otthon a családban, a gyerekekkel, a szülőkkel, a rokonokkal, és aztán elérkezünk oda, hogy mindenhol és mindenkivel csak baj van, és ilyenkor az embernek teljesen elmegy az életkedve is, és van, akinél tényleg olyan szintig jut ez az állapot, hogy ezért saját maga ellen emeli, de itt még nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy lehetséges, hogy ő neki egy ilyen állapot van, mert itt, hogy középpontban itt a magyarázatnál a mindent látó szem van,
és hogy a hitet elhagyta, vagy a háttérbe szorította a hitét és a lelkét, ez azért nagyon sok mindent is jelenthet. Úgyhogy őnála nehéz most ez a helyzet, úgy látom. Ilyen szempontból bármelyik is igaz rá, tehát hogyha egy meggondolatlan ügyletbe keveredett, vagy az égiek úgy ítélik meg, hogy ő nagyon nem az a lélek útján halad, egyik sem jó variáció az ő szempontjából, úgyhogy hát majd ráfér a segítség, de akkor megnézzük még a bírót, hogy tudunk-e meg erről valamit, hogy most akkor mi ez az ügylet. Le kellene zárnia olyan dolgokat, amit elhanyagol. Nem lezárni, megváltoztatni. Mert hogy elhanyagolja azokat a vágyait, amihez nagy reményeket fűz, ami lehet egy idősebb személlyel kapcsolatos, de valószínűleg nem véletlenül mondtam, hogy le kellene zárni azokat a vágyait, azokat akár nem a szenvedélyes vágyakra gondolok itt, hanem a képzelt vágyakra gondolok itt, olyan személlyel, vagy olyan harmadik tényezővel kapcsolatosan, aki nem túl jó hatással van rá, aki nem támogatja őt a lelki útjának a fejlődésében. És akkor itt most arra gondolok kifejezetten, hogy például, hogy eddig mindig a mérlegjegyes példáloztam, most a skorpióval példáloznék. A skorpiónak van ilyen negatív megnyilvánulása, hogy a végtelenségig tud ragaszkodni egy már halott dologhoz is. És hiába tudja az, hogy nem működnek a dolgok, nem működik egy kapcsolat, akkor is ragaszkodik hozzá, mert ő neki ez a negatív megélése ennek a jegynek. És lehet az sok minden más is lehet, sok minden bolygó lehet ebben a jegyben, nem csak a napja, nem csak az aszcendens, hanem sok-sok-sok minden lehet domináns, ami nála, de tulajdonképpen valamennyiünk életében megjelenik ez a tulajdonság, megjelenhet pontosabban ez a tulajdonság, csak kevésbé erősen, kevésbé látványosan, mint itt most megjelenik, hogy vagy változtatnia kellene hozzáállásán, vagy pedig le kellene zárni már olyan kapcsolatot, ami már nagyon-nagyon egészségtelen a számára, de ő azt képzeli, hogy neki ott vágyai vannak. És például egy ilyen skorpió érintettségű személy hajlamos ilyen állapotban azt képzelni, hogy ő például szereti ezt a harmadik tényezőt. És akkor itt mindegy, hogy most személyről, anyukáról, társról, családról, házról beszélek, szóval mindegy, hogy mi az, de ő úgy képzeli, tehát képes magával elhitetni, hogy ő ragaszkodik ahhoz. De valójában csak ragaszkodik, és nem a szeretet miatt ragaszkodik hozzá. És ezt érdemes megvizsgálni magunkban, mert, mint mondtam, ez mindenkiben jelen van, kisebb-nagyobb mértékben, attól függően, hogy hogyan és mi van a képletében, például a horoszkópjában, a Skorpió jegyében, és az mennyire erőteljes. Őnála nem tudom, hogy ez mennyire erőteljes, de hogy ami most itt látszik, ez az energia, ez annak a leírása, amit most elmondtam, és legjobban a Skorpióra, a 8-as házra, a domináns Plutóra, szóval bármelyikre jellemző lehet, úgyhogy ezt éli meg ez a szegény, ami nagyon-nagyon nehéz neki. Nekem is volt ilyen pillanatom, nem is kevés ideig tartott ez a pillanat, úgyhogy nagyon kellemetlen tud lenni.
úgyhogy ezért nagyon is együtt tudok vele érezni. De megnézzük, hogy te vagy-e itt ez a harmadik tényező, vagy esetleg valaki más. Úgyhogy a kérdés az az, hogy ez a szeretett személy a néző iránt, vagy nézővel kapcsolatosan mit gondol, hogyan gondol felőle, mit gondol róla. Mit gondol? Nagyon értékesnek gondol, és tulajdonképpen ez az érték, amit te mutatsz neki, az megváltoztatja az ő teljes, radikális mértékben változtatja meg az ő teljes lelki világát, a teljes lelki hozzáállását az élethez, a mindenhez, de majd mindjárt rákérdezünk, hogy mihez még konkrétan. De az a lényeg, hogy különleges értéket képviselsz az ő életében, és akkor itt a halálra kérnék szépen. Lehetséges, hogy az ő gondolatvilágában, vagy az ő nézőpontja szerint, vagy az ő életvitelében, inkább így mondom, a találkozgatás, ahogyan először ti találkoztatok, az egészen más volt, mint aztán, ahogyan ezt ő később látta. Olyan, minthogyha kezdetben a találkozásotok az ilyen nagyon kis felszínes lett volna, az sem volt baj, hogyha néha nem mondott teljesen igazat, az sem volt baj, hogyha néha kicsit túlzott ebben-abban, vagy éppen elhallgatott ezt-azt, és minthogyha ebben a tekintetben is valami hatalmas változás menne végbe benne, mint hogyha valami nagy szokás, és hát itt most komfortzónát mondanák, de ugye a komfortzóna az a szokást is jelenti, és itt nem csak a szokásokat érzékelem, hanem a hitrendszert és a mintákat, amiket ő eddig valósnak vélt, és azokról, mintha a veled való találkozással együtt kiderült volna, hogy hát bizony azt meg kell változtatni, nem is kicsit, hanem nagyon, és akkor a szerencsétlenségre kérnék szépen. Lehetséges, hogy ti beszéltetek nagyon sok mindenről a múltban, és ő ezen nagyon-nagyon sokat gondolkodott, és akár mindkettőtöknek, de lehet, hogy neked voltak ilyen nagyon szenvedélyesebb, érzelmekkel teltebb megnyilvánulásaid, ami őt magával ragadta és elgondolkodtatta azon, amit mondasz, és aztán ebből ennek lehetett aztán a következménye az, hogy ő neki kezd az egész látásmódja megváltozni, és akkor itt az özvegy férfira kérek szépen még. És ha nem is változik még annyira, mint ahogy a lapok mutatják, mert ugye ez így időben azt nem tudom megmondani, hogy tegnap, holnap, vagy 2 hét múlva lesz ez, vagy történik, ez, amit itt látok. Viszont mindenképpen egy elindulást jelentenek, tehát, hogy itt változás a küszöbön van, és a változásnak bizony az ő megrögzött nézőpontjára is hatással van. Tehát, hogy ő, amit olyan bebetonozott hitrendszernek vélt, amiről azt gondolta, hogy ő aztán annyira stabilan biztos abban, amit ő gondolt, hogy itt olyan, mintha
a mély magába fordulás hatására azt is kezdeni így megkapargatni és rájönni, hogy hát nem biztos, hogy abban is korábban igaza volt. Viszont amit ott az előbb láttunk, hogy ott a skorpió, ahol mondtam a skorpióra vonatkozólag, ez egy ilyen típusú személytől, vagy egy éppen ilyen állapotban lévő személytől, amit most mondok, ez egy nagyon-nagyon nagy dolog. Úgyhogy ha ilyen a szeretett személyetek, vagy ebben az helyzetben van, és mondjuk találkoztok vele, akkor ez tényleg nagyon nagy dolog, és ezt érdemes, hát mondjuk így, hogy magasztalni, vagy dicsérni, mert azért ti vagytok ennek mindennek a hátterében, ti voltatok az, aki egy-egy szóval, mondattal, vagy sok szóval és sok mondattal, de ebbe az irányba elindítottátok, és az első lépéseket megtette, és az már nagyon-nagyon nagy dolog. És akkor megnézzük, mert hogy itt azért meg is jelentél már, hogy mit érez irántad. Szóval ez a szeretett személy a néző iránt mit érez, milyen érzései vannak, mit tudhatunk meg a szeretett személynek a nézővel kapcsolatos érzéseiről, mit érez iránta. Mit érez iránta? No, hát ez alapján úgy nem azt mondanám, hogy hú, de rajong érted ez a személy, pedig nyilvánvalóan igen, az előbbiek alapján, viszont ugye nem csak egy érzésünk van, nem csak egy dolgot tudunk a másikról, jobb esetben, mert akkor, amikor vak és őrült a szerelem az emberben, főleg fiatalon, de ez idősebb korban sem kizárt, akkor egyszerűen kizárunk az életünkből mindent, és akkor seha se lát módjára csak szeretünk, és nem vesszük észre az egyéb dolgokat. Itt viszont nem ez a helyzet. Tehát az látszik ennél a szeretett személynél, hogy ő azért mérlegeli, hogy mit nyer és mit veszít azok az érzései iránt, amit hozzád fűződnek. Egyelőre úgy éli meg, hogy ő nagyon sokat veszítene. Ha van gyereke, akkor a gyermekeihez való szokásai, tehát azt, amit a gyerekekkel szokott csinálni, azt is elveszíteni, de egyébként a hétköznapi rutinját is elveszíteni, és mint mondtam, ezt mérlegeli, ezt kellene neki maga mögött hagyni, ahhoz, hogy őt ez a csoda, ez megtalálja. De akkor megnézzük, hogy akkor itt a veszteségnél mi mindent sorol még fel, vagy mit érező veszteségnek, vagy hogyan van itt. Erre kérnék pluszt, információt. Tehát, amit mondtam, ha van neki egy kapcsolata, akkor veszteségként könyvelni el azt, hogy azt a kapcsolatot is, hogyha ő úgy döntene, hogy csak rád fókuszál, és csak te lennél az ő reményei középpontjába, illetve ő még abban is gondolkodik, hogy ha ez megmaradna, ha van neki kapcsolata, ismétlem, hogy akkor csak a 3-as kapcsolat maradjon meg, és hogy ez neki milyen jó lenne. Na, itt jön az, amikor azt mondtam, hogy a Skorpió, hogy hát ő aztán el nem enged akármilyen rossz dolog is, például egy ilyen kapcsolat, azt ő nem engedi el, mert az az övé, fogja és ragaszkodik hozzá, és abban reménykedik, hogy akkor mindent is megtarthat egyszerre,
De hogyha az a mindent látó szem működik, akkor az már nagyon rossz előjel, mert az azt jelenti, hogy minél többet akar markolni, annál kevesebb fog a végén maradni a kezébe, és hogy jobb lenne, ha előbb eldönteni, hogy melyiket akarja jobban, és hogy akkor azzal kapcsolatban esetleg több maradhat, mert tapasztalatom szerint, mint mondtam, vagy mindent veszít, vagy mind a két lehetőséget, ami előtte áll, vagy pedig olyan nagyok lesznek a veszteségek, amit egyenlőre fel sem tud ésszel fogni. De ezt ő nem is látja még. Viszont a tolvajra kérnék szépen, hogy ott mit hagy még itt maga mögött, vagy mi az, amin ő gondolkodik. Hát azt látom, hogy figyelmen kívül akarja hagyni, újra és újra kijön, és megint középre. Figyelmen kívül akarja hagyni az égieknek az üzenetét, ami most már úgy látom, hogy egyre erőteljesebben jön neki, de fél tőle. Fél mindattól, amit ez jelenthet, fél mindattól, ami veled kapcsolatos. Lehet, hogy itt a reményei, mint mondtam, arra szólnának, hogy maradjon meg a kettőtök között a 3-as kapcsolat, vagy csak a laza kapcsolat. Ha nincsen neki másik kapcsolata, akkor csak pusztán az a laza, kötetlen kapcsolódás, ami ő neki kényelmes. Itt viszont azt látom, hogy ezt részletezve, hogy ő nehezen hagyná maga mögött az eddigi életét, az eddigi dolgait, annak ellenére, hogy már eléggé feszítik a dolgok, eléggé mindenféle rossz dolgokat él meg és tapasztal meg, viszont ő továbbra sem meri átadni magát, nem meri elfogadni azt, amit ő belülről érez, és veled kapcsolatban sem meri elfogadni, és akkor az örvendezésre kérnék még, hogy mit lehet még arról tudni. Hát azt, hogy ő itt az anyagba leragadva mindent csak a pénzzel tud elképzelni, mindent csak úgy tud elképzelni, hogy mit veszünk meg, és mi marad. És akkor itt az első kérdésnél ugye, hogy mi van vele, ott mondtam, hogy egy ügyletben ő eléggé sok veszteséget él meg, és ez lehet valódi pénzügyi ügylet is, de lehet az tulajdonképpen a lélek ügylete is, mert itt most nagyon erősen jön ez az, hogy az anyagi dolgokban ő nem jól sáfárkodik a tehetségével, a lehetőségeivel. És az jutott most eszembe így közben, hogy annyi régi fajta kifejezés jut eszembe így miközben a videókat csinálom. Egyébként nem használom én sem hétköznapi életemben, de itt a videóknál mindenféle régen használt dolgok jönnek elő, amit én örülök neki. Hát ha így akik fiatalabbak nézik, akkor lehetnek olyanok, akik nem is ismerik ezeket a szavakat, amiket időnként mondok. No, akkor megnézzük, hogy hogyan alakulnak a dolgok. Látjuk, hogy vannak érzései irántad, nem is kicsik. Ott vagy, mint a szívének kedves személy, viszont őt a saját problémái kötik le pillanatnyilag, amit te indítottál el az életében, és ő ezzel van elfoglalva. Egyszerűen el sem tudja képzelni, hogy hogyan csinálja tovább az életét, úgyhogy most megnézzük, hogy akkor hogyan csinálja tovább az életét, úgyhogy a kérdés az, hogy a következő néhány napban, egy hétben hogyan viszonyul ez a szeretett személy a nézőhöz, mire számíthat a néző tőle, és mire vágyik ez a személy a nézővel kapcsolatosan.
hát nagyon nehéz időszakot él meg, azt látom, ez folytatódik neki még a következő napokban is. A félelem és a féltékenység dominálja, legalábbis eleinte, és lehet, hogy az időszak vége felé eljut arra a megállapításra, hogy ő neki bizonyos berögződéseit hátra kell hagyni, meg kell változtatnia, ahogyha ő valódi kapcsolatot szeretne. És akkor ez a kapcsolat, mint ez amit itt a házasság jelöl, ez lehet veled kapcsolatban is, de lehet, ha van neki most másik kapcsolata, jelölheti azt is. És akkor megnézzük azt, hogy a féltékenység itt mit jelent. Akkor a féltékenységre mi jön ki? Mit tudhatunk meg róla? Valószínűleg fuldokol a ki nem mondott szavaktól. Hát én nagyon fuldoklok most. És itt a lapok is erről beszélnek, hogy fél attól, hogy miben reménykedik, hogy az, ha megvalósul, vagyis ha nem valósul, vagyis ha megvalósul. Tehát, hogy attól is fél, ha megvalósul, és attól is, hogyha nem. És fél attól, hogy milyen változások lesznek, de ez csak azért van, mert nem mondja ki azokat a dolgokat, ami legmélyen van benne. És akkor most visszautalnék erre az előbb a Jane Austenre, tehát, hogy onnan indult bennünk ez már úgy értem, hogy már abban a 200 évvel ezelőtti időszakban is megvoltak ezek a szokások, hogy főleg az úrosztálynál, hogy nem mondjuk ki az igazat, hanem úgy szépen, finoman, ne sértsünk meg másokat, és legyünk toleránsak, és legyünk kedvesek, és ebből kialakult az, hogy nem mondjuk, nem nevezzük nevén a dolgokat, és itt megfulladok. A ki nem mondott szavak és a ki nem mondott érzésektől fuldokol ez a szeretett személy szinte, és nem csak ők, valószínűleg még sok mindenki más a környezetében is, mert ilyen nagyon erősen nem szoktam érezni, csak akkor, hogyha több embert érint. És ez a következő időszakban nagyon erős lesz. Néhány esetben lehet, hogy sikerül, hát igen, tehát hogy lesznek nagy veszekedések, őrült nagy veszekedések is lehetnek, és ott talán akkor könnyebbé válnak ezek a ki nem mondott szavak, tehát kimondásra kerülés által, de ahol nem, ott nagyon nehéz energiák várhatók, és akkor itt a tolvajra kérnék szépen. Nagyon, nagyon erőteljes időszakot jeleznek ezek a lapok mostanában nála, ennél a szeretett személynél, mert itt a múltban kimondott és megtörtént dolgoknak a feldolgozására lenne szükség, ha hátrahagyni ezeket, amikkel nem néz szembe, és a házasságra is kérnék szépen, hogy most itt melyiket jelenti. És megint az jön ki, ami a másodiknál, hogy rengeteget gondolkodik, tényleg ilyen lelke mélyéből gondol arra a kapcsolatra, vagy arra a harmadik tényezőre, aki neki ezt a nagy nehézséget okozza, és látható, hogy belebetegszik abba, hogy hát a családi dolgokba, és az, hogy ellentétben van, vagy választania kell,
hogy egyáltalán mit csináljon. Tehát itt is mondtam, hogy itt teljesen bizonytalan, teljesen nem tudja, hogy mit csináljon, de ez minden azért van, mert hogy nem vállalja fel a valódi dolgokat, nem mondja ki, se ő, se más. Itt mindenki agyon szépítgeti a valóságot, és ez nem jó, nem vezet jóra. Nagyon, nagyon nehéz energiák vannak itt, amiket te is érezhetsz, és így még hogyha nektek találkozás is állna, amit egyenlőre egyáltalán nem látok, akkor is az nagyon nehéz lenne, mint ahogy mondtam az előbb, azért az, hogy ő ilyen mélyen elkezd magába fordulni, és kezdi megsejteni, azért az támogatást igénylő cselekedet a részéről, úgyhogy itt lehet dicsérgetni. És én meg dicsérlek titeket, hogyha itt voltatok, és megnéztétek a videót, és köszönöm szépen, hogy megnézitek, köszönöm, ha megírjátok a véleményeteket, köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!